A Fidesz Magyar Polgári Szövetség városfejlesztési programját a képviselőcsoport számos szakértő bevonásával dolgozta ki. Így minden képviselőjelölt elképzelése benne foglaltatik a következő 4 éves ciklusra vonatkozóan. Többek között a ma bemutatott Palic István képviselőjelölté is. Nagy örömömre a választókerületében élők nagyon nagy számban ajánlottak képviselőnek, de nem csak ez számít, hiszen a körzetek teljesen fölborulnak, más lesz már a neve is, a sorszáma is, mint eddig volt, hiszen 10 helyett 8 körzet lesz, hanem annak örültem, hogy az egész városból sokan mondták, hogy bizony-bizony indulnia kell, mert olyan gigászi munkát végez, fantasztikus erőbírása van, amire ennek a városnak nagyon nagy szüksége van, és jó szívvel ajánlom másodikként Palic István képviselő urat a város valamelyik körzetében majd természetesen indulni fog, azon körzetének és az egész városnak önkormányzati képviselőként. Palic István az elmúlt 4 évben kemény munkát végzett a körzete és sátorolja új hely fejlődéséért. A bizalmat szeretném megköszönni polgármester úr részéről és azoknak a részéről, akik jelezték, úgy látják, úgy gondolják, hogy én a továbbiakban is alkalmas vagyok a képviselői poszt betöltésére. Számtalan fejlesztés volt, most már mondhatjuk, hogy a volt 9-es számú választókörzetben, hiszen ahogy polgármester is elmondta, jelentős átalakulás előtt állnak a körzetek. Ha csak a útfelújításokat, járdafelújításokat, vagy a teljes közvilágítás megújulását mondom, vagy a körzet határán a piac felújítását, és természetesen sok-sok kisebb, apró cseprő feladatot sikerült megoldani. A képviselőjelölt fontos előrelépésnek tekinti az egyik nagy áruház megjelenését, melyet szintén az elmúlt évek eredményei közé sorolt, de hozzátette, hogy sok feladat van még hátra. Például a hegyoldalakban a vízelvezetésnek a megoldása, akár a május kútpatak medrének a megoldása, és természetesen a közrend és a közbiztonság legalább ilyen szinten való fenntartása, vagy bizonyos körzetek, vagy bizonyos helyeken annak megerősítése. Palic István hozzátette, hogy ezekért szeretne dolgozni a következő 4 évben is, mint önkormányzati képviselő.